Kellemes délutánt kívánok mindenkinek, ez az Andrew City Life szerdai tartalma, szerdai szimulációk, ahol a Car Manufacture játékkal játszunk. Ez egy gazdasági szimulációs játék, ahol autógyárat lehet építeni. Eddig 2 részt láthattatok ebből a játékból. Az első részben lefektettük az alapokat, a második részben egy elég kemény pénzügyi zsonglőrkedés volt, hogy ne menjünk csődbe. A játékban egyszer azért sikerült is, de végül sikerült helyreállítani a költségvetést, és akkor elvileg most jönne már a könnyebb része, ahol a fejlődésre és a növekedésre lehet koncentrálni, illetve ennek a résznek a végén már szeretném elérni az 50 000 pénzt, hogy ki tudjak oldani egy újabb területet. Nézzük tehát, hogyan tudjuk fejleszteni tovább a mi autógyárunkat, ez a szerdai szimulációk, tartsatok velem! Több új modellt sikerült tehát legyártani az előző részben, illetve a narvillámot azt ki is vezettük az értékesítendő járművek közül. Jelenleg már 4 járművet árulunk. Van nekünk a narvillám helyett a sárrepesztő, amely egy 2 személyes kocsi, van a fekete lovas, amely egy 4 személyes, inkább már családi kocsi, van a Grenada, ami szintén 4 személyes, de a bársonyülések miatt már inkább a luxus kategóriát képviseli, illetve van a londoni taxi, névre hallgató járgány, amely az első zárt tetős, ide már biztos, hogy nem fog beesni az eső. Amivel látom, hogy probléma van, az, hogy lassan sikerül értékesíteni a járműveket, úgyhogy első körben én fölvennék még egy értékesítőt, csak az a baj, hogy túlságosan sokan vannak már így is, 40-ből 40 ember dolgozik, úgyhogy akkor az egyik gyengébb szállítót azt ki fogom rúgni, úgy kezdésnek. Mondjuk az, amelyik a 3-as szinten van, az mehet is innét, a lecsóba, és akkor fölveszek még egy értékesítőt. 3 értékesítőm van 4 járgányra, de 4 értékesítési pulton van, tehát logikusnak tűnik az, hogy vegyünk föl még egy embert az értékesítésre. Hogy ezeket gyorsabban ki tudjuk pörgetni, mert azért még mindig csődbe lehet menni. És akkor ez a problémásabb része, hogy ahhoz, hogy ezeket a területeket ki lehessen oldani, ahhoz 50, illetve 100 000 pénzt kell összegyűjteni, de erre mindenképpen szükség lesz akkor, hogyha én terjeszkedni szeretnék, és hát terjeszkedni szeretnék. Jó. Fölveszünk egy újabb értékesítőt, viszont ezeket el kell utasítani sorba, hogy legalább egy 3-as szintű értékesítőt tudjunk fölvenni. És akkor, hogyha sikerül kipörgetni ezeket a kocsikat, akkor onnantól kezdve lehet nézni, hogy hogyan tudunk tovább fejlődni. Tulajdonképpen a technológiai fa mindennek a kulcsa, a technológiai fán keresztül tudunk fejlődni. Ez az aprító állomás, ez annyira nem sok vizet zavar, itt az autókat lehetne megmenteni, de szerintem ennek az elején még nincsen nagy jelentősége. Ez jó lehet, mert ezáltal a városi áram ára 10%-kal kevesebb lesz, de hát most 24-et fizetünk havonta érte, annak a többszörösét megkeressük, szóval ezért nincsen értelme 2000 pénzt költeni. Ez már itt jobban hangzik, ezzel a gyártási sebességet lehet növelni, feloldja a robotkarokat, ami gyakorlatilag úgy robotkar, hogy egy nagyon korai, ugye még 19. század végén vagyunk azért, szerelő karokról beszélhetünk. Úgyhogy akkor ez mindenképpen jöhet. Illetve vannak ezek a javított parkolók is,
Én igazából nem láttam, hogy mivel jobb, hogyha tetős parkolót biztosítunk a járgányoknak, de biztos, hogy valamivel ez jobb, minden esetre szebb lesz. Úgyhogy akkor remélhetőleg most nem fogunk csődbe menni, pedig megint ott vagyunk. Fantasztikó. Úgy tűnik, hogy ettől még mindig nem tudunk megszabadulni. És akkor még egy pénzügyi művelet. Most van nekünk akkor egyetlen egy kölcsönünk, és $3590. Már nincsen annyi, viszont akkor el lehet kezdeni építeni ezeket a robotkarokat, amik jelentősen fogják növelni majd a sebességet. Egy probléma van, hogy mindegyik baromi drága, tehát 2500 pénzbe kerül egyetlen egy, és hát látszik, hogy mennyi gyártósorunk van, úgyhogy az biztos, hogy most az intenzív pörgetés az, ami meg kell, hogy valósuljon, és értékesítsétek minél gyorsabban, és mondjuk érjük el először a 10 000 pénzt, és akkor már mondjuk biztonsággal kezdek el építkezni. Na mondjuk most már jók leszünk. 9000, még adjatok el egyet-kettőt, és akkor építem az első ilyen szerelőkart. Ide lehet ezt fölépíteni, és elvileg, hogyha itt ezt hozzárendeltük, akkor innentől kezdve el is kezd ez működni, pontosan, és sokkal, de sokkal gyorsabban fog innentől kezdve készülni a sárrepesztő. És akkor ezeket kéne felszerelni, én gyanítom, hogy mind a 4 állomásra. Mivel itt van ez az ajtó, ezt tuti, hogy arrébb kéne tenni. Mondjuk úgy ide. Közben egy új tervrajzot is felfedeztek, úgy tűnik a fekete autók, azok nagyon mennek, de lehet majd őket színezni is. Ez egy luxus járgánynak minősül, ám bár úgy néz ki, mint a halottas kocsi. Hát nem fogom hullaszállítónak nevezni, de ez is fekete. Az látszik, úgyhogy legyen ilyen ódonkerék. Mert olyan kis, tényleg ilyen kis klasszikus a hatchback családnak a járgánya. Jöhet a következő terv, most csak ezt a fehér autót tudjuk kifejleszteni, lehet látni, hogy sokkal gyorsabb már is a gyártás. Különböző fajta szerelőkarok vannak, örülök neki, hogyha az alapot le tudom rakni. Kicsit nehézkes ez a része a játéknak, de azért működik a dolog egy idő után, csak idő, amíg mindent berendelnek. És ez már automatizáltan csinálja az összeszerelést. Ez a része jól is működik, de az is kéne, hogy ez is mozogjon. És itt pedig még nem hordták be a megfelelő nyersanyagokat. Ennyi, tudja, hogy kelleni fog több szállító is most már. Ez lesz a következő lépés. Ahhoz viszont akkor föl kell venni még alkalmazottat, de amit megmutatnék előbb, ez a festőállomás, ez lehetővé teszi, hogy az autónak a gyári színét megváltoztassuk. És akkor itt vagyunk bajban, hogy hova tudjuk ezt elhelyezni, de valahova meg fogjuk oldani mindenképpen. Egyébként akár már majd alkatrészeket is lehet gyártani, és akkor nem kell ezeket megvásárolni. Itt a festőállomás az összeállításnál. Ezt egy épületben kell elhelyezni, és ráadásul úgy, hogy kapcsolódjon a szállítószalaghoz.
ami így rögtön bonyolultá teszi a dolgot, és a szállítószalag végén kell, hogy ez legyen. Úgyhogy ezt csak úgy tudjuk megoldani, hogyha valahol a gyártást átalakítjuk. Azt nézem meg, hogy hol lehetne ezt a legegyszerűbben megtenni. Vagy lehet, hogy egyszerűbb egy teljesen új üzemcsarnokot építeni, ami nem feltétlenül fog elférni sehova se. Ezt még egyel tudom terjeszteni, és ennyi. Gyakorlatilag. Akkor viszont nem, a következő lesz. Fölszerelek egy pár darut, annak érdekében, hogy föl tudjuk pörgetni a termelést. Igen, ez már elkezdett működni, ez még nem, de itt mondjuk most pont készen is van. És ez is elkezdett működni. Oké, akkor következőképpen kell ezt csinálni. Ezt kell itt, kattintson ide a sorrend létrehozása, az megjelenik a kapocs rendelés leadása. Hogyha ez megjelenik, hogy kattintson ide a sorrend létrehozása, az akkor jó. Mert ha nincsen meg a kapocs, akkor nem jó. Így kattintson ide a sorrend létrehozása, az rendelés leadása, így most már működni fog. Amint megérkezik ide a nyersanyag, és láss csodát, igen. Jó, tehát ez nagyon fontos, hogy így lehet csak jól működtetni a darukat. Ide is beteszek egy ilyet, és akkor még egyszer kattintson ide a sorrend létrehozásra, az újra megerősítéshez, és innentől kezdve működik is a dolog. Amint beszállították a szükséges nyersanyagot. És szerintem ezt a sárrepesztőt lehet majd kiszínezni. És megint elég lassú a termelés, fiúk. Kicsit gyorsabban pörögjetek, vagy az értékesítők annyira hatékonyak. Még ez is lehet. Most 2 is sikerült eladni egymás után. Felkapom a kölcsönt, és akkor abból tudunk még darukat építeni. Ezt itt teljesen automatizálom. Egyébként pont ez az, amit akár színezni is lehetne. Biztos egyébként, hogy lassan már jó lenne azt is kifejleszteni, hogy 6 lépéses legyen a gyártás. Ehhez valószínűleg ezt a 2-t kéne összevonni, és akkor a londoni taxik azok gyorsabban készülhetnének. Ehhez viszont az kell, hogy ideiglenesen mind a 2-t leállítom. Akkor az első dolog, amit csinálni fogunk, hogy ezeket a félkész kocsikat eladom, mert most teljesen át fog alakulni itt minden. Ezt így mind értékesítettük, és akkor ezt fogom kibővíteni, úgyhogy ebben akkor minden lesz, beleértve a színező állomást is, és akkor innentől kezdve a londoni taxi az már nem lesz többet fekete, bár úgy látom egyébként, hogy lehetne az is, hogy nem zavarom meg itt a gyártást, hanem ide beépítek egy másik gyártósort. Ehhez akkor az kell, hogy itt ügyködjünk valamit. A festőállomás az lesz a végső része ennek. Itt lehet majd átfesteni. Kelleni fog egy kapu, ugye, ugyanúgy. Itt ezt csatlakoztattuk, és akkor ide kéne még lehetőleg 4 darab állomás, mert most annyit tudunk összesen. Hát így el is fér. Az autó tervrajza nincsen kiválasztva, de mindjárt kiválasztom, csak vissza kell még építeni az ilyen dolgokat, mint minőségjavító eszközök, akasztó, és így tovább. Ez egy nagyon profi gyártást fog majd lehetővé tenni, illetve
Itt vannak a tárhelyek is, amik most már eléggé kis helyet igényelnek. Csak ehhez kell egy külön tárolási zóna. Mondjuk azt ide becsaljuk. Itt megindulhat az új gyártás. Ugye azt mondta, hogy az autó tervrajza nincsen kiválasztva. Akkor gyártsuk az ódonkereket. Állítsuk be a különböző állomásokat. És akkor itt sorban rendelés létrehozása, rendelés megerősítése, és akkor itt ki lehet választani a színt, de akár használtunk véletlenszerű színeket is, vagy azt mondhatjuk, hogy kiválasztjuk a kéket, használjunk véletlenszerű színeket. Kíváncsi vagyok, hogy milyen fajta ódonkerekek jönnek ki majd ebből. És viszont, ja nem is az ódonkereket, a londoni taxit kell, mert nincsen elég értékesítési helyem, akkor vissza mi atyánk. Gyorsan. Megint. És a szín viszont már lehet véletlenszerű. És innentől kezdve bármi mást is lehet rendelni, ami nem fekete. Jöhet egy pár daru is, hogy segítse a munkát. Mondjuk az 1-es és a 3-as állomásra, aztán majd a többi helyre is. És tényleg csak ennyit kell csinálni: sorrend létrehozása, sorrend megerősítése, és a játék mindent tudni fog magától, szerencsére. Ha bárhogyan máshogyan csinálod, akkor viszont nem fog működni. Ide még elférhet nekik egy ajtó, illetve egy pihenőszoba is. Egy pihenőrész is. Itt az alkalmazottak zónája. Szék, bokzsák, súlyzók, illetve a gépészpolc is. Aztán ezt majd úgyis lehet bővíteni. Itt pedig indítsuk be a gyártást. Ezek a robotkarok egyébként már maguktól is el tudják végezni a munkát. Erre nagyon-nagyon jó, hogy kvázi teljesen automatizálható a folyamat. Úgyhogy akkor mind a 4 helyre beizzítom. És valószínűleg, hogy ennek következtében tényleg sokkal, de sokkal gyorsabban fogjuk tudni ezt előállítani. Ami azt jelenti, hogy nem is nagyon kell több embert fölvenni, csak inkább el kell küldeni őket tréningre. Elsősorban a mechanikusokat, mert mindegyik legalább 4. szinten van. De ezt fogjuk tudni még tupírozni. Itt kár, hogy nem lehet az összeset egyszerre belőni. Mechanikusok, szerelők boxolnak, a szállítók pedig súlyzóznak. Na, kíváncsi leszek, milyen lesz az első színes autó. Azt mondtam, hogy véletlenszerű színt használjon. Innentől kezdve a londoni taxi megnevezés már nem feltétlenül állja meg a helyét. Ez ilyen nagyon gyorsan megy. Csak annyi, hogy föl kell tölteni nyersanyaggal, mert különben nem működik. És egy idő után el is használódik, sajnos, tehát nem minden mackós sajt. És ki is festették ilyen szép fehérre. Tök jól néz ki. 10 000 fölött van a pénzünk. Nézzünk valami újabb kutatást. Minőség ellenőrző állomás az majd kelleni fog, de majd csak akkor, hogyha profibb gyárat tudok építeni. Most szerintem menjünk rá arra, hogy még több alkalmazottat tudjak fölvenni, és itt elsősorban, mivel egyre inkább automatizálódik ez a folyamat, itt leginkább a szállítók fognak szerephez jutni, akiket rögtön el is küldök tréningezni, és itt mivel a mechanikusok feladatait egyre inkább átveszik ezek a gyári robotkarok, ezért
a szállítókat fogom fölvenni, bagóért fölveszem őket, és elküldöm tréningezni. Így működik a kapitalizmus, kérem szépen. Mehet a nagyüzemi egyzés. Ennyire hatékonyak az értékesítőink, hogy mindent eladnak? Fú, ez is tök jól néz ki. Lehet mindegyiket meg kéne csinálni ilyen kis színesre. De akkor én ezért a londoni taxiért akár kérhetek többet is, nem? Következő, amit meg kéne oldani, az a sárrepesztő lenne, illetve azt kéne megoldani, hogy egyszerre 6 állomáson készülhessenek a kocsik. Ezt úgy lehet, hogy fejlesztjük a szerelősort, és innentől kezdve már 6 állomáson készülhetnek az autók. Gyorsba ezeket eladjuk, le is állítjuk a gyártást addig. Remélhetőleg nem kell kölcsönt fölkapni, és áttervezzük akkor teljesen ezt a dolgot. Sajnos áthelyezni nem lehet, hanem csak így ezt tudom megcsinálni. Még a darukat sem lehet áthelyezni, úgyhogy ez most egy jó nagy veszteséges vállalkozás volt, de akkor nézzük ezek után. Ide már le tudom tenni a festőállomást. Az első 2 az ugye maradhat. Egyébként, babám, neked nem kéne dolgozni. Csak úgy mondom, hogy itt most szüneteltetjük a gyártást. Nem baj, azért a daru az bőszen tolja a dolgokat. De nem baj, akkor azt mondja, hogy 3, 4, 5, és még ezt is hátrébb kell tenni, aminek következtében ezt is el kell adni, meg ezt is. 5, 6, és így pont kifért. Jó. A szín az lehet véletlenszerű, és akkor sárrepesztőt fogunk így gyártani. Mindjárt fölszerelem a szükséges dolgokkal. Minőségjavítás az minden egyes szakaszban jöhet. Az akasztó is, illetve az alapeszköztár is. Aztán ezeket majd kell modernizálni egy idő után. Most ez egy picit lassabb lesz, mert hogy ugye újra be kell állítani a dolgokat, viszont így most már 6 állomás, és ezzel fog foglalkozni. És akkor mindjárt a darukat is visszaépítem, illetve felszerelem. Onnantól kezdve, hogyha itt mind a 6 állomásnál daruk lesznek, akkor nagyon gyorsan fog menni a gyártás. Itt meg egy ilyen nagyon jó kis halványzöld, vagy türkiszkék, valami olyasmit sikerült alkotni. Szépen óvatosan elkezdem telepíteni a darukat, pontosabban visszatelepíteni, és aztán majd ezt is át lehet szerelni 6 sebességesre. Wow! Jó kis Barbie rózsaszín! Barbie mobil! Itt is használunk véletlenszerű színeket. 19 féle színből lehet választani. Na, abból szerintem már mindenki megtalálja a kedvére valót. Például ez a krém színű is milyen jól néz ki. Még 2 és teljes lesz a gyártósor. Inkább csak az, hogy ezek a szállítók nagyon tetvarekek. Mindenki menjen le edzeni. És van, akinek elég alacsony az energia szintje. Most már biztos, hogy kell valami olyan intézkedés is, ami az alkalmazottaknak a munkakörülményeit javítja. Az első sárrepesztőnk ilyen szép világos zöld.
ez a modell rossz minőségű. Hát, akkor majd másik modellt fogunk gyártani. De úgy tűnik, hogy még elviszik őket. És elég jól dolgoznak az értékesítők, mert gyakorlatilag még néhány évvel ezelőtt tele volt a parkoló, most már, még annak ellenére is, hogy nem mindig sikeres az eladás, sikerül azért ezeket értékesíteni viszonylag gyorsan. Ezt is át kéne építeni, majd 6 lépcsősre. Itt egyébként ez lehet, hogy egyszerűbb lesz, mert ide be lehet helyezni egészen egyszerűen 2-t. Most még így tovább gurul, de mindjárt akkor több lépésessé tesszük a folyamatot. Igen, így el kellett adni bizonyos dolgokat, de ez nem érdekes. Ide kell a tároló helyiségre kattintani, és akkor ez meg lesz. Ide majd a daruk szerintem el fognak férni, hogyha nem mindenhol, akkor ezeket viszont elvileg át lehet helyezni, gyakorlatilag nem. Hanem csak úgy, hogyha újjáépítem, viszont ez nem kerül olyan sokba szerencsére. Ugye most ez a 3 van az alapvető minőségjavító eszközök, az alapeszköztár, ami által minden ott van kéznél, ha össze kell állítani a kocsit, illetve van az alapeszközök akasztó, ami majd szintén az alapanyagokat fogja közelebb hozni. Jó. Ezt is lehet automatizálni, de most nézzünk valami olyasmit, amivel lehet javítani a munkavállalóknak a körülményeit, méghozzá pad, asztal, illetve szekrény. 3500 pénzért, utána pedig már majd WC-t is lehet valahova. Most egyelőre ez itt még nekünk jó lesz. Aztán lehet, hogy már majd külön helyiség is kell a munkavállalóknak. Ide tudjuk lehelyezni az asztalt, illetve még 2 darab padot is. Itt el tudják fogyasztani szépen a kis ebédjüket. Legyen egy kicsit komfortosabb mindenkinek. Vannak itt még egyéb fejlesztések, például mondjuk a hirdetések is, de most ez nekünk nem kell. Ez azért lenne jó, mert hogyha gyorsan kell eladni, akkor nem 10%-át, hanem 20%-át fogjuk visszakapni az árnak. A mechanikusok a zongorával még nagyobb szakértelmet fognak szerezni, illetve logisztikai szakértelem is mehet, de most inkább mondjuk ez 500 pénzére semmi, lehetőség arra, hogy magasabb szintű kutatást érjünk el, illetve lehet fejleszteni a kutatást is, 1500 pénzért ez is teljesen jó, és akkor így a kutatókat is lehet egy kicsit boostolni. Ugye hát így gyakorlatilag egy kutatóról van szó, de ide akkor le lehet rakni egy ilyen táblát a tervrajzokhoz, illetve itt tud pihenni. Lerakunk neki egy ilyen kis hencsergőt. Egyelőre szerintem bőven elég, hogyha egyet fejlesztünk ki. Most már 148-ba kerül az energia havonta, az már eléggé sok, úgyhogy most már van értelme annak, hogy a városi ára az olcsóbb legyen. Így csak 133, illetve hát majd még ezt lehet akkor fejleszteni. A következő pedig a gőzzel működő energia generátor, ami növeli az energiakorlátot. Na jó, vegyük meg ezt is, és ezt majd le tudjuk valahova pakolászni, méghozzá itt, és ezt kívül kell elhelyezni,
500 pénzért cserébe 50 energiát fog nekem termelni. Hú, micsoda kis masszív gőzgép, és már újkorában rozsdás. Ezt nem tudom, figyelitek-e? Ugye a 20. század elejére eljutottunk odáig, hogy már gőzenergiával működik a gyárunk. És megyünk gőzerővel előre, majd itt különböző bokrokat is lehet. Csak termeljetek már gyorsabban, gyerekek. Az objektum sérült szerelőre van szükség a javításhoz. Elvileg van nekünk szerelőnk. Igen, akkor a sima mechanikus is meg tudja ezt javítani. Csak idő volt, míg oda ment. Közben már egyre színesebb kocsik készülnek. Ezt is ki tudjuk akár színezni. De még előtte akkor nézzünk egy másik fajta kutatást. Az értékesítéssel van a legkevesebb probléma, úgyhogy azt most nem is erőltetném. Ez a minőségellenőrző állomás, ez majd jó lehet esetleg, illetve föl lehet oldani előbb-utóbb az alkatrészgyártást is. 10 000 pénz, ezt még egyelőre nem erőltetném. Nézzük meg ezt a parkolóhelyet tetővel. Ennek szerintem csak esztétikai jelentősége van, de most mivel van úgyis helyünk, ezért ezeket vissza tudjuk szedegetni, és azt mondja, hogy véd az esőtől. Eső szerintem még nincsen a játékban, de előbb-utóbb lesz. Nyilván azért van az, hogy ilyen parkolókat is lehet építeni. Kerektetővel már az esőtől és a széltől is véd, illetve ki lehet majd fejleszteni azt, hogy több autó is tudjon parkolni. Ez az őrposzt, egyelőre még ennek sem találtam a jelentőségét, de építsük meg, azért mert jól néz ki. Biztos, hogy előbb-utóbb be fog kerülni az a játékmechanika is, hogy lesznek majd itt gonosztevők is. Ha viszont itt vannak lépcsők, akkor ez azt jelenti, hogy előbb vagy utóbb majd lehet kétszintes gyárat is építeni, az nagyon jó lenne, mert akkor az azt jelenti, hogy nem kéne ezt az 50 000-es pénzt kifizetni. Már egyébként a piacot is el tudnám érni. Az alkatrészgyártó állomás az még nincsen, az aprító állomás az már van, a javító műhely pedig az autók minőségének javítását teszi lehetővé. Van különböző tervfejlesztés, testre szabható tervrajzok, ezek mind fejlesztés alatt vannak még. Illetve lesz itt végrehajtó, felügyelő, és így tovább tőzsde is, de nekem most a lépcső kéne, csak azt nem találom. Ezzel egy komplettebb szerelősort lehetne kialakítani. Jött ez a kötelező képzés, és csökkent az elavult tervrajzok felfedezésének esélyét, és jöhetnek a tudományos objektumok is, ami javítani fogja a fejlesztési folyamatát az autóknak. Kifejlesztem az aprítóállomást is, ezzel szét lehet majd szecskázni az autókat, illetve jöhetnek az alapdíszítések is. Akkor menjünk rá szerintem az 50 000-es pénzre, közben kifejlesztettük. A fehér luxit, már akkor rögtön így írom, hogy
Y-nal. Jöhet egy következő, narancssárga autó, bár most, hogy már tudjuk színezni, igazából teljesen mindegy, hogy milyen színű. Lehet különböző dekorációs elemeket elhelyezni, mint fákat és bokrokat. Gyakorlatilag olyan nagyon nagy jelentősége nincsen. Annyit ír, hogy kicsi és zöld. Itt az őrposzt környékére. Csak ide már pont nem engedi, de ide még igen. Föl lehet itt mindent újítani. És akkor menjünk rá arra, ebben a részben, hogy legyen meg az 50 000 pénz. Ja, és természetesen, míg el nem felejtem, lehet a gyárépületekre logót is tenni, ha az ember akarja. Közben azért, míg gyűjtögetek, erre az 50 000-re próbálom a gyártást is hatékonyabbá tenni. Most már nagyon jó fölpörgött a pénzünk, köszönhetően a szerelőkaroknak, illetve annak is, hogy az alkalmazottak igencsak képzettek. Csak győzzétek őket értékesíteni. Ide nem tudnék én betenni még egy festőállomást? Pont nincs elég hely, és ezt sajnos csak azért nem tudom kihúzni, mert a szállítószalag az csatlakoztatva van. Pedig akkor ezek is lehetnének színesek. Nem baj, jó lesz az ilyen feketén is egyelőre. Kinézi a modellt, aztán jön a meglepő, hogy nem olyan színű, mint amilyet gondolt. Nézzük meg, mit tud ez a piac. 50 000 pénz megépíteni? Na, menjetek a vérbe. Az biztos, hogy nem, akkor már inkább kioldok egy újabb területet. Ezek igazából csak ilyen dekorációs elemek. Igen, és jól látom, nem lehet valóban arrébb mozgatni, sem a szerelő állomásokat, sem a darukat. Ezt meg kell gondolni, hogy hova rakod le. Megpróbálunk akkor itt is egy ilyen 6 lépcsős történetet létrehozni. Itt is a londoni taxit gyártjuk. Most minden gyorsan eladunk. Föloldjuk a minőség ellenőrzést. Ez 3000 pénzbe kerül. Utána pedig lehet, hogy javítóműhelyt is föl kéne oldani. Ezt át lehet helyezni szerencsére. És akkor ide létrehozok egy 6 lépcsős termelési láncot. Az a baj, hogy maximum 5 lépcsős tudok létrehozni, és ezt sem tudom egyel se kitolni. Akkor most jó kitoltatok velem így. Akkor az lesz, hogy itt van egy tesztállomás, és akkor így fogom tudni ezt megmutatni. Itt akkor kezdjük el gyártani. Akár már a fehér luxit is gyárthatnánk, csak az a baj, hogy ahhoz újabb értékesítési pontot kéne feloldani. Jó, így gyártottuk a fekete londoni taxit, ez nekünk szerintem teljesen jó lesz. Beállítom az állomásokat egyelőre, és igen, a minőség, hogyha gyenge, tehát hogyha kisebb vagy egyenlő, mint gyenge, tiszta matematika óra, akkor ne csinálj semmit, küld el a javítóműhelybe, bontóműhelybe, vagy az aprítóba. Na, akkor azt fogjuk csinálni, hogy a javítóműhelyt azt még mindenképpen szeretném kioldani, bár 8000 pénzbe kerül, de akkor most már tudunk javítóműhelyt is építeni. Itt van ez 2800, és kívül kell elhelyezni, és nincs is elég hely.
Na, hogy fogjuk tudni ezt megoldani? Ez az izgalmasabb dolog. Vagy azt mondom, hogy akár az egyik gyártást azt teljesen le lehet állítani. Itt készítik ezeket a grenadákat. Jó, akkor következő lesz. Grenadát gyártsál. Inkább. Itt megszüntetem ezt az egész karácsonyfadíszt úgy, ahogy van. Az még kigurulhat. Mi történik, hogyha az egészet így eladom? Akkor nem feltétlenül kapsz meg minden pénzt. Jó, ám legyen. És ide beteszem a javítóműhelyt, és azt mondom, hogy ha a minőség gyenge, akkor küldje el a javítóműhelybe. Beindítom a gyártást, és innentől kezdve jöhetnek a grenadák. Még igazából a szerelőkarok is, hogy akkor viszont ezzel ütemesen haladjunk, és pótoljuk a dolgokat. Nem tudom, hogy mit csinálnak. Villamosszékbe teszik szegény autót? Majd mindjárt kiderül. Közben gyerekek, ti meg tréningezzetek ezerrel. Összeszerelik őkelmét. Tényleg lehet látni, mindegyik olyan darabonként jön össze. Megnézi. A minőség az gyenge, tehát akkor el kell küldeni a javító műhelybe. Mondom, el kell küldeni a javító műhelybe. Nagy egyenként kellene ezt bepipálgatnom, mert rosszul leszek. És akkor most így. Már viszont kiváló a minőség. Jó, viszont ha kiváló a minőség, akkor többet fogok érte kérni. Amúgy is ezt be kell pótolni. És akár azt is lehet, hogy ha a minőség a megfelelőnél kisebb vagy egyenlő, tehát ha a minőség megfelelő vagy rosszabb, akkor küldjük el a javító műhelybe. A minőség megfelelő, de akkor most ezt nekem egyenként kell bepipálgatni? Akkor ez még itt nem nagyon működik, gyerekek. Hát nem fogok itt állni, hogy egyenként bepipálgassam. Itt van, hogy mire kell még patch. És ugye ezzel az a probléma, hogy itt tulajdonképpen dupla munkát csinálunk a sofőröknek, de nem baj, sofőrt azt tudunk fölvenni. A minőség megfelelő, és hogyha én nem pipálom be, akkor is elküldi a javító műhelybe. Igen, nagyon jó. Jó, akkor nem nekem kell szerencsére, hanem akkor ez így megy. Csak annyi, hogy a szállítószalag végén akkor ott kell, hogy legyen egy minőség ellenőrző, de akkor így lehet javítani a minőségen. Hát sajnos ide pont nem fér el, egyetlen egy kéne, hogy elférjen, és mivel a szállítószalag csatlakoztatva van, ezért nem tudom ki sem terjeszteni ezt, ennek nem örülök. Úgyhogy most már mindenképpen akkor rá kell menni erre az 50 000-re, mert azt nem látom, hogy tudnék lépcsőt építeni, hogy több szintes lehessen az autógyár. Lehet, hogy azt még most nem is lehet. És akkor innentől kezdve következett az, hogy csak pörgettem a játékot, nem kevesebb, mint 20 percig tartott, amíg elértem az 50 000, pontosabban az 55 000 pénzt, ugye 50 000 kell ahhoz, hogy ki tudjam oldani az új területet, de nyilván akartam hagyni még biztonsági
tartalékot is, tehát azt céloztam meg, hogy az 55 000 pénzt fogom így elérni, úgyhogy ezt most 7-szeres gyorsításban látjátok ezt a részt, közben születtek az újabb és újabb járgányok, szépek, színesek, és egyre jobban jött a pénzem, de azért meg kell, hogy mondjam, hogy voltak bizonyos visszaesések, illetve voltak olyan pillanatok, amikor kevésbé jött a pénz, vagy akár el is akadt. Ez valószínűleg abból is következik, hogy nem egyforma minőséggel, illetve nem egyforma sebességgel dolgoztak a mérnökök. Nyilván, hogyha tudtak pihenni, akkor ezt megtehették. Ennek következtében azért a pénzek voltak, hogy jobban megindultak, de volt az is, hogy sokkal kevésbé jöttek be, mint ahogyan itt is lehet látni, hogy van, amikor jobban, van, amikor pedig kevésbé jönnek ezek a pénzek, viszont azt nem akartam, hogy itt üljünk csak feleslegesen, úgyhogy ezért döntöttem inkább a játék pörgetése mellett. Most már így egyébként, ahogy a 260. videót készítem, kezdek rájönni, hogy nem a mennyiség, hanem a minőség fontos, mint ahogyan egyébként itt az autógyártásban is. Na jó, itt azért a mennyiség is fontos, hogy minél több járgányt tudjunk eladni, de egészen biztos, hogyha majd lesz egy következő rész, és úgy tervezem, hogy még egy rész az mindenképpen lesz ebből a sorozatból, hiszen akkor tudjuk ezt teljes egészében megismerni, ezt a Car Manufacture játékot, már amilyen állapotban most található, és nyilván ez még jelentősen fog bővülni, akkor egészen biztos, hogy vissza fogunk majd erre térni, szóval majd egy következő részben tudjuk ezt teljesíteni, és addig pedig mindenképpen minél több autót próbálok létrehozni, hogy elérjem a kívánt pénzösszeget. Ugye ehhez a területhez 50 000 kell, itt még a kocsikat egy kicsit drágítottam is, hogy minél előbb meglegyen már a kívánt 55 000 pénz, és akkor végre nagy nehezen 20 perc játék után megérkeztünk ide is. Sikerült elérni az 55 000-es pénzt, akkor most megvásárolom ezt a területet 50 000-ért. Itt pedig sikerült kifejleszteni. A gyors piros kocsit. Kiválasztok még egy új tervrajzot, és akkor én ezzel megköszönöm a szíves figyelmeteket. A következő héten még egy rész szerintem lesz ebben a játékban, akkor építjük föl igazán brutál nagyra a gyárunkat. Hogyha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal vagy feliratkozással ezt jelezzétek. Pénteken a pénteki stratégiákban pedig folytatjuk az Ara History Untoldot. Mindenkinek kellemes hetet kívánok!